Sziasztok, Hackerek! hackerek! Úgy de figyeltünk erre a beköszönésre. Sziasztok, hackerek! Akkor ez itt a Minecraftos, malmős, vörös, pipas, poklos szakkörnek a harmadik foglalkozása lesz, ahol kicsit többet fogunk magyarázni. Most inkább én mondok dolgokat, már most forráskódban is nézegetünk pár dolgot. És utána vagy ennek a folytatásaként, átadom a stafétát, jó? Bekészültünk ugye nasikkal, mindenféle cukrokkal, csokikkal, még szaloncukor is van, amit nem értek, hogy maradhat meg szaloncukor karácsony után Egy is. darab van. Hát, és akkor ez mi? Kettő. Kettő, és akkor a másik fiúkba. Na mindegy, a lényeg, hogy koncentrálják a Minecraftra, azt mondja, hogy a Steve-nek az érzékelésével fogunk foglalkozni. Ugye kezdjük is rögtön azzal, hogy az XML-ben, itt ezen a részen látjátok, hogy megadtunk egy olyan cube, egy olyan kockát, hogy a -1, -1, -1 koordináta mondjuk, meg a +1, +1, +1, tehát egy ilyen kuboidnak a két átadó sarka. Ha még visszaemlékeztek, akkor ugye ez volt ez a zöld lejelzett Igen. 3x3x3-os valami, ugye? Tehát Igen. nagyjából ez a grid, ez a rács. És ugye még tavaly, vagy tavaly előtt nyáron kihekkeltük, hogy így van Ez sorszámozva. az én ötletem volt. Így van, de a lényeg, hogy most ezt kiíratjuk ezek. Ugye itt is még régen is le, hogy mit látok, látjátok? Ezt már csináltuk, ezt csak 2 éve csináltuk, ugye föl kell frissíteni, jó? Úgyhogy most fölfrissítenénk. Tehát akkor az XML-be ez be van írva. Ez a csalás rész, ugye ez nem a mesterséges intelligencia, emlékeztek, ez csalás, mert nem képet nézünk, hanem. De most még, ugye ez még belefér, tehát még a. Még szerintem a prog egy órán végig, meg a szakkörön végig, ugye ezzel a rácsos megközelítéssel fogunk dolgozni. És akkor írtunk egy kis példaprogramot, itt van, ahol azt csináltuk, hogy akkor itt a Steve osztály, belevettem a koordinátákat, ugye az XYZ, a SELP az csak azt jelenti, hogy az aktuális példánynak, Steve-nek, ugye a konkrét Steve-nek ugye tudja magáról, hogy neki az X koordinátája, mi is az Y, meg az Z koordinátája. Ide jöttek a képre, akkor tudjuk, hogy ez a piros, mert ugye a Steve ott középen van mindig, ugye, a megfigyelésnek, és tulajdonképpen a piros, tehát a Minecraft világába az XYZ megmondja, hogy ez a piros kis kocka hol van, abban van a Steve. Pontosan a Steve két kockás, ugye én jól tudom a Minecraftban, tehát Steve-nek akkor talán a lába, vagy a alsó része, vagy nem tudom. Oké, és oké? A hülyeséget mondok a szövetet. Ugye van még ez a self, ez a jó, ugye, meg a pitch, ez micsoda, én vagyok Steve. Ugye Steve nyilván itt, ha most nézzük csak a két dimenziós, ez a kék 3x3-as. Ha a négyes kockán állok, nézhetek a hetesre, a hármasra, attól függ, hogy merre fordulok, nem így van? Ugye? Tehát a jó azt mondja meg, hogy hány fokból vagyok elfordulva, a pitch, a következő pedig azt mondja meg, hogy mennyire nézek fölfelé vagy lefelé, ugye? Oké, és oké. Na és akkor eljöttek a doksi fájába, akkor ugye most diszkrét parancsokkal dolgozunk, és itt van, hogy a lúkkal például tudok lefelé nézni, ami azt mondja, hogy 45 fokkal akkor lefelé néz. Ugye akkor a pitch változni fog, ugye, hogy mit a mínusz 45 lesz, vagy nem tudom, valami ilyesmi. De a lényeg, hogy ez most, ezek mind Steve-nek az érzetei lesznek, ugye az érzékelés, úgyhogy ezekkel próbálunk most akkor így megismerkedni. És akkor nézzük, hogy mit csináltam a programban. A programban azt csináltam, hogy csinálok egy vizsgálatot, hogy amíg a világ állapotának a megfigyelések nem változtak, ugye, addig ez az if nem teljesül, de a megfigyelések változtak, tehát van megfigyelés a Steve-nek, tehát valami megváltozott, akkor ugye ez a rész fog itt lefutni, ez az if, mert ugye emlékeztek, Python-ban vagyunk, itt nincs blokk, lehet látni, ez bejebb van kezdve, ugye, ha az if teljesül, hogy nem nulla, ugye, tehát ha vannak megfigyelések, akkor ugye ebbe a blokkba jön a vezérlés. Itt ami az érdekes, hogy ugye itt ki fogok írni egy, hogy sensations, hogy milyen inputot kap. Aztán abból még külön kiveszem ezt az MBR 3x3-ast, ugye ez konkrétan 3x3x3, tehát ugye az 27 darab kis kocka, nem így van? És ki fogom írni mind a 29 kockában, mind a 2 éve is csináltuk, látok itt lent, látjátok, hogy mik vannak ott. Oké, és oké, aztán megnézem, hogy az inputban ott van-e a jó, meg a pitch, meg az X pozíció, stb. Ezeket majd itt a sensations-be fogjátok látni, hogy így nevezik őket. És ha megvan, akkor kiszedem, egész számmal alakítom, hogy tört számok lesznek benne, és szépen itt kiíratom, hogy Steve-nek a koordinátája, a jója, a pitch-e, jó? És akkor ugyanaz, mint a diszkrét parancsnál csináltunk, hogy itt bárhogy az if akár teljesül, akár nem, utána ugye kiadom ezt a három move parancsot, aztán meg, tehát ez hármat lép előre, aztán egyet fordul. Hát a program nem lesz túl izgalmas. Na, de akkor nézzük, hogy akkor hogy működik. Ugye azt mondja, hogy ott vagyok a Python example-ben, és azt mondom, hogy ugye Linux alatt vagyunk, itt a Python 3-mal szoktuk nyomni, ugye? És mi a program neve? Ugye endbátfai. Aztán akkor ez a
Retriever Help Basic Program érzékelés, így van, és akkor lássuk, hogy mi történik. Ugye most nem is az a lényeg igazából, hogy itt a Minecraftban mit látunk, hanem az, amit kilogolunk a képernyőre. Úgyhogy most kisebbre is veszem. Ezt picit lecsukom, hogy ne zavarjon. És akkor itt rögtön megállítanám majd. Mert miért? Mert ti ugye kihagytatok a második szakkört, és a második, az első szakkörön ti a folytonos mozgással dolgoztatok. De csak hát mivel azt csinálja, hogy három move egy, három lépés előre, három kocka, és egy forgás 90 fokkal. Tehát nézd meg, hogy mindjárt ránézek. Jobban lássam. Tehát 1, 2, 3-at lép, egyet fordul, 1, 2, 3, fordulás, 1, 2, 3, fordulás. Csak ugye a 90 fokos forgások, mert a kamera szög is sokat változik, és ezért tűnik olyan zavarónak, de ez teljesen jól működik, nem de tudom, miért mondjátok. De mint hogyha nem is lépne, hanem itt ez most így van. Mert mondom, ti kihagytátok a folytonos parancsokat, a második szakkört, és most meglepően néz ki. Ugye az első szakkör a folytonos mozgás, amit megszoktunk, tudod, szépen kereken mozgott. Itt meg ugye a második szakkörön ugyanaz a program, meg ilyen tök kockásan mozgott, mert diszkrét parancsokkal dolgozunk, de a továbbiakban inkább beszéljük kerültetni. Na, de amit akarok mutatni, ezt itt le is lövöm mindjárt. De nézzük, hogy akkor mit kell itt észrevenni. Mondjuk vegyük azt, hogy hát ezt most le is lövöm szerintem a programot. És mivel lelőttem így, hogy ne halljon be. Bár azt nem tudom, hogy be fog-e hallani, de meglátjuk. Szóval, amit akartam mutatni nektek, látjátok, hogy itt akkor első itt volt a Sensations, ugye, és akkor kiírattuk. Ugye ez a rész, akkor itt van. Figyeljetek, meddig jelölöm ki? Eddig, ugye? Eddig. Tehát ez, amit a Steve megkap, ezek az érzései, jó? Az érzetei. Az ágens ezeket kapja a környezetét, jó? Ugye egy rálátás, hogy mire lát rá. Itt van, hogy előtte, ugye, a táj paraméter, ugye, hogy földet lát. Aztán itt van ugye az eszköztár, hogy mik vannak ugye a program. Hát emlékeztek azok a kis slotok, hogy amiket ugye fölveszünk, meg a virágot, ahogy gyűjtjük, stb. Nem is tudom, az magyarul, hogy mondják. Eszköztár. De itt vannak ugye, hogy mi van benne, ugye, hogy mi a típusa, tehát hogy mi van benne, ugye, hát most... Hát itt levegőnek írja semmit, látod? És akkor, tehát itt mondja, mit tudom én azt mondja, hogy a... Mondjuk a hármasat nézem, hogy nulla darab van benne levegőből. Jó, tehát ez a lényeg, hogy ha majd a virágot beteszik, akkor nyilván azok lesznek benne. Aztán megyünk tovább. Van egy pár információ, hogy mennyit ment, meg a játékban, hogy mennyit ölt meg, stb. Mennyi sebzést okozott. Aztán ami érdekesebb, hogy ugye itt amiket kiszedünk belőle, hogy a pozíciója, az X pozíció, Y pozíció, Z pozíció, a pitch, amiről beszéltünk, a jó, ugye? Ott az idő is, ugye, amit megy a számlálós, stb. És itt van beledolgozva az, amit az XML-en megadtunk, hogy NBR, hogy szomszédok 3x3-nak neveztük ott. Emlékeztek, ezt adtuk meg az XML-be, hogy így nevezzék, látod? Ugye ez a cuboidnak a 27 eleme. Amit ugye egy külön kis parancsol, külön is kiszedtem, itt látjátok, amikor azt mondom, hogy 3x3x3 szomszédja is Steve-nek. Ugye ez itt van, ez a string, és itt külön kigyűjtöttem, hogy mit lát. Ez a 27 darab érték, ugye, itt ennek a kiboidnak a 27 darab kis kockának, hogy van benne, ugye annak felel meg. És akkor nézzük tovább a programot, hogy mit szedtem még ki, ugye, ezt akkor kiíratom a Steve-nek a három koordinát, ez itt van, hogy 0, 3, minusz 3, mit lát, stb. Ez meg már itt csak a Ctrl-C miatt van, ugye, hogy meg lelőttem az előtt. Na és akkor futatom a kettes verziót, amiből csináltam egy ketteset, ahol annyival egészítettem ki, hogy a programot, hogy belevettem egy olyat, hogy looking-et, hogy mire néz, és annak megfelelő kód rész, hogy itt van, mire van rálátása, ugye? Ez is itt van, ez itt van benne, hogy ezt látja, ezt kiszedem, de ez egy egész nagy adatszerkezet, ugye eddig tart, és itt van benne a type, hogy milyen típusú téglát lát, ugye? Ne aludjunk be, és akkor itt a lényeg, hogy berakom ezt is a példámát, a looking at-be, hogy a típust kiveszem abból, és akkor itt lesz, hogy mit lát. És akkor kiíratom, hogy Steve, hát az a kacsacső, az egy szemet akartam ott rajzolni, és itt az van, hogy akkor mondjuk itt lehet látni, hogy mi... Ja, ez még csak a kettes program, most fogom futtatni a kettes programot. Futtatom. Reméljük, hogy fog futni.
És ugye itt látjátok, hogy itt mindjárt állítok a szöget, hogy onnan nézzük. Végig a földet látja, nem így van? És akkor itt szépen itt is van, hogy akkor... És figyelj, nézzen, ott van, hogy a földet látja Steve, ugye? Ennyi. De itt figyeljétek, mert itt úgy csináltam, hogy most a virágra ránézett. Ugye? Aha. Na és akkor az lenne az első feladatok, hogy nézni kéne azt, hogy ránéz a virág. Tehát a program ide, amikor itt látom, mert nézd meg most, ugye oda néz, ahol ki van jelölve, ugye? Most egyértelműen a virágra is ránézett, nem így van? Igen. A programban azt kéne megoldanotok egy első feladatnak, hogy amikor így van egy ilyen szitu, mindjárt megint oda megy, ugye most azt látsz, most földet lát, de most virágot látod szerintem. Igen. A programban ezt el kéne kapni, nyilván itt a forráskódba gyíp fel, és ki kéne íratni printel, hogy itt lássuk a karakteres szöveges képernyőn valami olyat, hogy kiírtok, mit tudom én, blablablablablabla valamit, és hogy akkor, tehát nyomon kövessük a programot, értek, nyomon kéne követni, bele kéne villantani Steve-nek a belső világába. Na de ehhez segítek, ilyen nasival, meg szaloncukrokkal. Ez sok segítség. Hát még egy kicsit azért segítek, de ezért ezt nyilván nektek kéne megoldani, és annyira még ezt a Sense 2-es programot itt átalakítottam, mert ugye itt már nagyon spagetti kódnak kezdett kinézni, látjátok, hogy kiadtam itt mozgási panel, hogy move egy, és akkor ez fél másodperc, ez már egy 2 másodpercig tartott, nem így van, nyilván nem elegáns, mert közben nincs ennek, nem volt érzékelése, mert ugye volt egy érzékelése, és utána akció. Inkább jobb, ha már úgy csináljuk, hogy van az érzékelése, ugye, és utána látjátok, csak egy sleepes para, nem altatom már csak fél másodperc, utána megint érzékel. De van egy olyan info, hogyha látja a RestFlow-t. Hol van az? Ezt benne hagytam. Ajajaj, de kár. Pedig ezt akartam veletek megcsináltatni. Nem, most már kiveszem. Visszanézem a videót. Nem nézzük vissza, mert ez élő adás. Ezt nem bírod visszanézni. De Andikám, te sas vagy. Hát ezt tényleg kiszúrtad. Én láttam, hogy RestFlow. Elfelejtettétek, ugye? Nem. Felét. Na, pont nem baj. Azt mondom, hogy szép lesz, mentem másként. És azt mondom, hogy akkor Nándi és Gréta alkotása. Jegyezd meg, Nándi. Vagy hölgyek előre, Greta Nándi alkotása. Oké, ebbe dolgoztok, jó? És közben akkor itten visszaveszem a vezérlést, és meghalasztom Steve-et. Vagy próbálom. Megfelelte. Oké, és oké. Akkor színjátos lelövöm, jó? Igen. És akkor tijetek a pályát, és kész vagytok, kistreamelitek, jó? Oké. Akkor sziasztok, hackerek, még jelentkezünk. Szabad.